Kis- és középvállalkozások támogatása, valamint a fiatalok elindulását segítő munkáshitel. Egyebek mellett ezek a nemzeti konzultációban is szereplő témák kerültek szóba szerda este nyíradonyban. A városban Vitályos Eszter kormányszóvivő és a térség országgyűlési képviselője Tasó László tartott fórumot. Az új nemzetgazdasági politikáról szóló nemzeti konzultáció volt a téma a kormányszóvivő országjárásának nyíradonyi állomásán is. Vitályos Eszter elmondta, az Európai Unióban a versenyképesség lefelé ível, ezen szeretne Magyarország változtatni. A cél, hogy már jövőre 3-6%-os legyen a gazdasági növekedés, ezért van szükség a tervezett intézkedésekre, fogalmazott a kormányszóvivő a fórumot megelőző tájékoztatón is. Arról van szó, hogy a jövedelmek vásárló erejét növelni szeretnénk, arról van szó, hogy megfizethető lakhatást szeretnénk, és arról van szó, hogy a hazai kis- és középvállalkozások versenyképességét mindenképpen növelni szeretnénk, hiszen ez fogja adni a következő időszak gazdasági növekedésének az alapját. A kis- és középvállalkozások ebben a térségben tőkehiányban szenvednek, ezért sokan bíznak abban, hogy a Demjás Sándor terv keretei között segítséget kapnak. Erről már a térség országgyűlési képviselője beszélt. Tasó László szerint a munkáshitel nagy lehetőséget jelent az itt élő olyan fiataloknak, akik a szakma megszerzése után dolgozni szeretnének. Sok embernek ez is nagy segítséget jelent, hogy elindulhat egy pályán, akár egy vállalkozást elindíthat, és talán ő lesz majd az, aki más embereknek, sok embernek adhat majd lehetőséget, munka lehetőséget, és természetszerűen az időkezdéséhez is egy olyan lehetőséget lökés kap, amely meghatározhatja a jövőjét. A kormány azért indít nemzeti konzultációt, hogy egyetértési pontokat alakítson ki a magyar társadalommal, hangzott el a fórumon. Ezért fontos, hogy minél többen töltsék ki és küldjék vissza.